Sziasztok, üdvözlök mindenkit a Pókember közellenség karakter magyarázó videójában. Mindenképpen várni szerettem volna ezzel a videóval, hogy kicsit ünnepedjen a film, meg mindenki meg tudja nézni, aki akarja, hogy ne spoilerezzek el itt semmit. De attól még most előre szólok, hogy a Pókember közellenség című fanfilmemből származó spoilerek következnek, szóval ha még nem láttad a filmet, mindenképpen nézd meg, és utána tér vissza ehhez a videóhoz. Most, hogy kipofáztam magam, kezdjük is el a videót. Kezdjük a karakterek bemutatását a főszereplőnkkel, Peter Parkerrel, azaz a Pókemberrel. Neki a Peter Parker változatát én dizájnoltam a klasszikus képregények alapján, a Pókember ruhát Nikki 1612 készítette az MCU-s Pókember ruhák alapján. A karakter jelleméhez szintén a klasszikus Petert vettem alapul, kicsit indulatosabb, a kezdetekben nem túl felelősségtudatos, ám jó lelkű karaktert szerettem volna bemutatni. Folytassuk a bemutatást Bruce Bannerrel. Bruce Banner kinézetét a képregényes és a filmes megjelenéseiből a karakternek alkottam meg. Hulk dizájnját a képregények alapján szintén Nikki 1612 alkotta meg, szerintem zseniálisan sikerült. Banner karakteréhez leginkább a Mark Ruffalo féle verziót vettem alapul. Lássuk most a főgonosz karaktereket. Ross tábornokot én dizájnoltam meg, terben volt egy sokkal nagyobb termetűbb, képregényes Ross, továbbá az is, hogy a karakternek kék ruhája legyen, ám ezeket az ötleteket elvetettem, és leginkább a William Hurt féle kinézetét vettem alapul. Ross viselkedése minden értelmezésében ugyanolyan, szóval itt akárkiről is inspirálódok, a végeredmény ugyanaz a sörtölődő, idegeskedő negatív karakter lett volna, aki a háttérből irányítja az eseményeket. Electrot én dizájnoltam a No Way Home-ban láthatott megjelenése alapján, a karakter eléggé ingerlékeny, bosszúszomjas gonosztevő. Nem szerettem volna itt még a klasszikus eredet történetét, hogy Max magából termeli az áramot, így a kissé földhöz ragadtabb módszert választottam a képességei bemutatásához. Kraven a film végén meglepetés főgonoszként jelent meg. A karaktert én dizájnoltam az új Ultimate féle képregényes verzió alapján. A jellemét a karakter legjobb értelmezéséből a Marvel Spider-Man 2 videójátékból emeltem át. Kraven egy veszélyes vadász, akit az ösztönei vezényelnek. Büszke vagyok a Rosszal közös jelenetére, szerintem jól bemutatja a karakterének lényegét, továbbá a Pókemberrel közös akciójelenetével kapcsolatban is azt éreztem, hogy elértem vele a célom. Rendesen bemutatja, mekkora fenyegetés Pókember számára Kraven. Tony Stark is szerepet kap a filmben egy másik nagyobb meglepetésként. A karaktert eredetileg RDJ mintájára dizájnoltam volna, ám valahogy a haját sohasem sikerült eltalálnom, úgyhogy inkább maradtam a B opciónál, ennél a képregényesebb Tony Stark kinézetnél. A karaktere itt még nem kap nagyobb kibontást, de ne aggódjatok, a következő projektben nagy szerepet fog kapni, lévén, hogy a film legvégén vasemberként is láthatjuk, egy Nikki 1612 által dizájnolt ruházatban küzdeni Pókemberrel. May nénit és Ben bácsit egy kalap alá veszem, ugyanis a karaktereik leginkább az ötvözetei a képregényes és a filmbéli megközelítéseiknek, mind megjelenésben, mind jellemre. Szerettem volna, hogy a karaktereik egy kisebb lelki támaszt nyújtsanak Peternek, ezért is tudták ők végig a film alatt, hogy ő a Pókember. Gwen Stacy és Mary Jane is kisebb szerephez jut. Gwen csak pár sort kap a filmben, viszont így is fontosnak tartottam, hogy benne legyen a karaktere. A kinézetét egy az egyben a klasszikus képregényekből másoltam le, csak úgy, mint Mary Jane-nek. Hiába a kisebb szerep, ez a kettő női karakter szerintem elengedhetetlen a film mellékszereplői közül, csak úgy, mint Harry Osborn és Flash Thompson, akik szintén kisebb szerepet kapnak a filmben, és Peter iskolai ismerősei körét erősítik. Harrynél direkt igyekeztem arra, hogy a karakter azt a klasszikus, mai szemmel nézve kicsit nevetségesebb haját kapja meg, amit a kezdeti képregényekben is viselt. Flash fejéhez sok ötlet volt, először baseball sapkát szerettem volna a fejére, de volt olyan ötletem is, hogy ő kapja meg azt a tarét, amit végül Kraven kapott. Nos hát ennyi főbb karaktert szerettem volna bemutatni a Pókember közellenség karakterének palettájáról. Remélem, hogy tudtam sok újdonságot mondani nektek, továbbá esetleg azoknak felkelteni az érdeklődését, akik eddig nem látták a filmet. Iratkozzatok fel, ugyanis nem sokára nagy bejelentés érkezik a csatornára a film folytatásával kapcsolatban, továbbá ezerrel fogunk pörögni, mint az animálással, mind a legózással kapcsolatos shorts és hosszú videók is az elkövetkezendő hónapokban. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!